Veszélyeztetett fajok. Kihalóban lévő állatok. Megpecsételődött a sorsuk. Vagy még megmenthetőek? Senki sem tudja. De ők megtesznek minden tőlük telhetőt. Fejjel a fajnak. Előfordulása Dél-Afrikai Köztársaság. Születési éve 1981. Ismertetőjegye magas kerítés övezi. Neve Lapalala vadrezervátum. Előfordulása Lapalala vadrezervátum. Születési éve 1936. Neve Clive Walker. Clive és a Lapalala vadrezervátum. Ha van pénzed, akkor nagyon könnyű elhivatottá válni a természetvédelem iránt. De ha a rezervátum határán kívül tengeted az életed, és az emészti fel minden erődet, hogy valahogy előteremtsd az aznapi betevőt, hát akkor már nem fogsz annyira lelkesedni az őshonos fajok megőrzéséért. Legyen szó orrszarvúakról, vagy bármi másról. Két orrszarvú faj, antilopfélék, zebrák, zsiráfok, leopárdok, vízilovak és még sokan mások. Mind megtalálhatóak a dél-afrikai Waterberg-hegyek szívében, a Lapalala vadrezervátumban. Nem tudják, milyen kiváltságos a helyzetük. A fehérek és a helyi lakosok összefogva együtt védelmezik őket és élőhelyüket. Ám nem volt ez mindig így. Sorsuk a 80-as évek elején vette a túlélés felé az irányt, amikor Clive Walker és Dale Parker beleszeretett ebbe a tájba. Összesen 19 farmot vásároltak fel, hogy visszaadják a természetnek. Így kezdődött a rezervátum története. Ezt a rezervátumot Dél-Afrika történetének egy olyan időszakában álmodtuk meg és hoztuk létre, amikor a különböző nemzetiségeknek, népcsoportoknak el kellett határolódnia egymástól. Kezdettől fogva az volt az alapelvem, hogy a természetvédelem nem csak egy embercsoportra tartozik, hanem mindenkire. A környezetre mindenki hatást gyakorol, függetlenül attól, hogy hol él, vagy milyen a bőre színe. Az őslakosok és a betelepülők leszármazottai közötti bizalmatlanság az apartheid-rendszer több évtizedes tevékenységének eredménye. Mindezt megváltoztatni nem könnyű feladat. A rezervátum vezetőinek sok gyűlést kell még szerveznie, amíg sikerül megtalálni a közös utat a földkövetelőkkel, akik az új kormányrendelet értelmében jogot formálhatnak az őseiktől elvett területekre. Ha tényleg komolyan gondolkozunk a környezetről és a veszélyeztetett fajokról, akkor be kell látni, hogy csak akkor járhatunk sikerrel, ha tájékozott embereink vannak, akik szenvedélyesek, hogyha a természetvédelemről van szó. Márpedig ezt a lelkesedést csak úgy lehet kiváltani, ha őket is tulajdonosokká tesszük. Ám a természeti kincsek jövője nem csak tőlünk függ, hanem az új generációk kezében van. Ezért Clive 1985-ben megalapította a Lapalala erdei iskolát, ahol azóta 50 000-nél is több, különféle háttérrel rendelkező gyermek kapott lehetőséget a tanulásra. Lapalala jó hírnevét a széles és keskeny szájú orrszarvú védelem terén végzett munkájának köszönheti. Ennek ellenére tevékenységünk ma már nem merül ki a fajvédelemben, hiszen ahhoz, hogy ezek a nagytestű fajok fennmaradjanak, hatalmas, összefüggő területre van szükség. Ezért határoztuk el, hogy megpróbálunk minél több gyereket elhozni ide, és megmutatni nekik, hogy ha környezeti nevelésről van szó, Lapalalánál jobb helyet elképzelni sem lehet. Gyönyörűek a folyók, és csodálatosak a hegyek. A vadvilág páratlanul gazdag, a környezet tiszta és érintetlen. Minden feltétel adott ahhoz, hogy a gyerekek tanuljanak a környezetről és a természetről. Mindig boldoggá tesz, amikor azt látom a közösségekben, hogy tisztában vannak azzal, hogy nincs meg a kellő tudásuk és a kellő gyakorlatuk. Ennek ellenére beismerik, hogy a megélhetésük múlik ezen a programon. Tudják, hogy ez az ő földjük, és hogyha nem törődnek vele, nem kezelik tudatos és felelős módon, akkor annak ők látják a legnagyobb kárát.
responsible manner, it's to their detriment.